A magyarság tudatában a mai napig él a keleti, ázsiai származás hagyománya. A lovasnomád kultúrák közül a magyaroké a legnyugatibb Európa szívében alapított és 1000 éven át fennálló állam. A magyarság ma már egységes, törzsi tagozódás nélküli nemzet, azonban történelmének egy jelentős részét egészen a honfoglalást követő időszakig a nagycsaládokon alapuló nemzetségi törzsi rendszer határozta meg. Ugyanúgy, mint a legtöbb lovasnomád nép esetében. A törzsek egyesítése, a vérszerződés a magyar nemzeti hagyomány egyik alapköve. A magyar törzsek története nagyon régi időkben gyökerezik, és messze keletre mutat. A magyarság története alatt bekövetkezett hatalmas vándorlás során számos néppel és törzsel került kapcsolatba, és több régióban maradhattak is magyar néptöredékek. Ezekről középkori perzsa és arab nyelvű keleti források említést is tesznek. A keleten maradt magyarokkal való kapcsolat keresése már az Árpád-házi uralkodók időszakában elkezdődött. A tudósoktól az egyszerű emberekig évszázadok óta sok magyar élete nagy célját látta a keleten maradt testvérek felkutatásában. A Kurultáj magyar törzsi gyűlést Bíró András Zsolt magyar antropológus és humánbiológus egyik kazakisztáni tudományos expedíciója alapozta meg. ...2006 őszén egy antropológiai genetikai expedíciót végeztünk a Magyar Természettudományi Múzeum és a Kazak Központi Állami Múzeummal közösen a észak-közép-kazakisztáni Torgály-vidéken, ahol az ottani magyar törzs szállásterületét térképeztük föl, és az ottani magyar törzsbéliektől vettünk genetikai mintákat, valamint a különböző kazak régiókból hoztunk haza genetikai mintákat. Ennek során bebizonyosodott, hogy a kazakisztáni magyar törzs neve nem véletlen hasonlít a magyarországi magyarok önelnevezéséhez, hanem ez több mint egy véletlen szóegybeesés vagy névhasonlóság, hiszen apai ágon kapcsolat mutatható ki a két népesség között. A kutatások eredményeit a világ egyik legrangosabb tudományos lapjában publikálták. A tanulmány nemzetközileg is nagy feltűnést keltett és számos elismerést hozott a kutatócsoportnak. Mindez Kazakisztánban és más közép-ázsiai országokban is felhívta a figyelmet a rokoni kapcsolatok fontosságára. A kazakisztáni magyar törzs 2007-ben törzsi gyűlést, Kurultájt tartott, ahol Bíró András Zsoltot a törzsi tanács tiszteletbeli tagjává fogadta. A magyar kutató vezetésével egy magyar küldöttség is kiutazott az eseményre. Ez volt az első magyar Kurultáj. A rendezvényen, melyet a városoktól távol a Szarikopató menti hatalmas sztyeppvidéken tartottak, több ezres tömeg gyűlt össze. Szinte minden magyar törzsbéli hazalátogatott. Az ünnepség alkalmából egy mecsetet emeltek, melyet a muszlim szokásokkal szakítva nem a Koránból ismert szeméről neveztek el. Közös ősünk után a Magyar Baba, azaz a magyar ősapa nevet kapta. Megfogadtuk azt, hogy ha egy ilyen kis törzs ilyen komolyan veszi a saját történelmét, és ilyen komolyan veszi a magyarsággal való rokonságát, akkor nekünk, a nagy magyar nemzetnek, egy 15 milliós nemzetnek, amely sajnos Trianon óta széttagolva él a Kárpát-medencébe, szintén szükségünk lenne egy olyan ünnepre, ahol minden magyar együtt ünnepel, büszkén emlékezik meg nagy őseiről, és egy baráti, testvéri kezet nyújt a rokon népeinek.
Ez valósult meg először 2008-ban Magyarországon, amely az első kurultáj volt Bösztörpusztán, és tényleg nem várt tömegek, körülbelül 40 000 ember látogatott el. Akkor az első kurultájon fogadtuk meg, hogy 2 évente ennek a szellemiségében, a magyar közösségek összefogásában és a magyar nemzet felemelése érdekében a hagyományőrzés mentén folyamatosan ilyen ünnepeket fogunk szervezni, amelynek minden 2 évben kurultáj magyar törzsi gyűlés lesz a neve. A rendezvényre 2008. augusztusában került sor, s meghívták rá a kazakisztáni magyar törzs tagjait is díszvendégnek. Egy eddig soha nem látott összefogás jött létre, amely a magyar hagyományőrzők legnagyobb seregszemléjévé vált. Szólok minden igaz magyarhoz, aki itt van testével, tiszta lelkével, igaz tenni akarásával. A füves pusztán végig suhan az ősturáni lélek. Hát ma itt vagyunk, és erről beszélünk, és ezért gyújtunk együtt, tiszta lélekkel szertüzet, hogy szívünk, lelkünk és fohászunk felszálljon a 7. égbe, ott, ahol a dicső múltú ősök, a mindhalálig hősök, akik zászlót, esküt, hazát soha nem cseréltek, de mind halálig az ősi honért éltek. Merjél hazádban magyar lenni, napkelettől napnyugtáig, és ha azt látod, hogy gyalázzák családod, hazádat, dobbancs oda, hogy nem türem. Nincs annyi pénz, nincs annyi kincs, ami felérne azzal, amit őseink nékünk igaz szóval meghagytak. Hűség, bátorság, becsület, ez a magyar lelke és vezérlő szelleme. A magyar őstörténet mindig is érdekelte az embereket. De talán a rendszerváltás után kezdett el látványosan fejlődni a honfoglalás körüli időszakot célzó hagyományőrzés. Vártuk, hogy a kultúrában és a tudományos életben is bekövetkezik valamiféle áttörés, új kutatási eredmények látnak napvilágot, új történelmi témájú filmek, amelyek méltó módon mutatják be a magyarság történetének legfényesebb időszakát. De csak a magánkiadásban terjesztett vadabbnál vadabb teóriák és kitalációk szaporodtak meg. Aztán 2008-ban jött a kurultáj. A kazakisztáni magyar törzsel kapcsolatos genetikai kutatás, a keleti rokonok tudományosan bizonyított megléte, és az ennek kapcsán szervezett törzsi gyűlés, a kurultáj volt az, ami nagy visszhangot keltett. Akkor abból a katartikus érzésből megszületett a magyar hagyományőrzőknek egy olyan összefogása, amelyik kijelölte az utat. Azóta ez az összefogás egyre szélesedik és egyre erősebb, és 100 000-ek látogatnak el hozzánk. Ez irányította rá a figyelmet arra, hogy a magyar őstörténet még nincs megnyugtatóan feltárva, vannak benne feloldatlan ellentmondások. Ennek nyomán volt kénytelen a Magyar Tudományos Akadémia őstörténeti témacsoportot létrehozni, és kimozdulni a minden megvan oldva kényelmes álláspontjáról. 2010-ben a Magyar Törzsi Gyűlés a 2007. évi első és 2008. évi második kurultáj szellemiségében folytatódott tovább.
Megerősítette a rokoni kapcsolatokat a közép- és belső-ázsiai, anatóliai, kaukázusvidéki, a lovasnomád örökséget hordozó népekkel. A résztvevők együtt tisztelektek őseink, a magyar hagyományban és a rokon népek tudatában is élő nagy nomád vezérek Attila, Baján Kagán, Madjar Baba, Karcik Batír és Árpád fejedelem előtt. A magyar hagyományőrzők hatalmas tömege érkezett a Kurultájra, és a látogatók száma is szinte megkétszereződött 2008-hoz képest. Az ünnepség fővédnöke, Lezsák Sándor, a Magyarországgyűlés alelnöke lett. Tisztelt Kurultáj, kedves rokoni gyülekezet! Kívánom, hogy ez a bugaci nagy találkozás legyen emlékezetes valamennyi jelenlévő számára, és vigyék hírét, amerre járnak, hogy a régi, nagyon régi alapokon új összetartozás és együttérzés bontakozik egyre teljesebben Közép-Európától Japánig azok között, akik valaha egy nagy közös kultúra keretében együtt indultak a történelem szerteágazó útjain. Az ünnepre valamennyi meghívott, genetikailag, illetve kulturálisan rokon hun-türk tudatú nép elfogadta a meghívást és képviselőket küldött Magyarországra, a bugaci Nagy Kurultájra. A magasrangú diplomáciai és tudományos szakemberek mellett népzenei és néptánccsoportok, katonai hagyományőrző csapatok is érkeztek. A Kurultáj alkalmából összegyűlt hun-türk tudatú népek képviselői aláírtak egy testvéri nyilatkozatot. Az ég akaratából fakadóan a magyar, madjar, kazak, üzbég, török, azeri, ujgur, kirgiz, baskír, csuvas, bolgár, tatár, türkmén, karakalpak, burját, nogály, gagauz, karacsáj, szaha, jakut, koreai, japán, mind hun testvér és összetartozik, egymás sorsáért közös felelősséggel bír a nagy közös ősök emléke előtt. A 100 milliónál is több lelket számláló turáni népek közösségei újra egymásra találtak, számon tartják egymást, és együttműködnek egy szabadabb, a rokonságot és tradíciókat jobban tisztelő, a természet törvényeivel jobban összhangban élő társadalom felépítésében, egy nagy, a hun és türk tudatú rokon nemzeteket tömörítő kulturális-gazdasági szövetség létrehozásában. Kurulтай eski түркі сөзі баяғыда түркі халықтардың тарихында құрылтай деген ол үлкен жиналыс, үлкен мәжіліс деген болған мағына. Бүгінгі құрылтай өте ерекше орын алады деп есептеуге болады. Өйткені осы бірінші құрылтайлар 2007-2008 жылдарда Торғай өлкесінде мадиярлар өткізген. Сондықтан осы келесі жылда 2008-де Андрош Биро мырза жаңағы өзінің әріптестерін жинап, жаңағы осында өткізген. Келесі жылда 2010 жылдан бастап ол үлкен құрылтай деп есептеуге болады. Өйткені барлығы бүкіл түркі тілдес халықтар гун халықтарды біріктіріп, жаңағы барлығын жинап, осында Бугас қаласында, жаңа осы Бугастың өлкесінде барлығын жинап, бүкіл түркі тілдес халықтардың бірлігін көрсеткен. Сондықтан ол жаңағы құрылтай үлкен жаңағы мазмұны деп есептеуге болады. Өйткені ол үлкен оқиға түркі тілдес халықтарға. A Kurultáj 2012-ben folytatódott. A résztvevők köre bővült az üzbegisztáni Karakalpak autonóm tartomány, az Észak-ciprusi török köztársaság, a dagesztáni avarok és Tuva képviselőivel. A főnapon közel 160 000 ember látogatott ki az ünnepre, ezzel a Kurultáj lett Európa legnagyobb hagyományőrző rendezvénye. Nagyon fontos azt hangsúlyozni, hogy az őstörténeti kutatásokat több tudományág végzi, és ezeknek a szintézisét, tehát több tudományág kutatási eredményeinek
ismeretében kell megtenni. A természettudományok révén olyan időszakokba is vissza tudunk tekinteni, amelyekbe már nem tud visszatekinteni a történettudomány, hiszen addig beszélünk a történelem kutatásáról, amíg rendelkezésre állnak források. 18. század vége, 19. századi nyelvészeti elképzelésekkel szemben az antropológia, részben a régészet, az utóbbi időben pedig a genetika egy ettől jelentősen eltérő, más őstörténeti képet, más őstörténeti modellt rajzol föl. Ha megfelelő mennyiségű antropológiai adat áll rendelkezésünkre egy adott földrajzi helyről, akkor meg tudjuk azt mondani, hogy az adatok mentén milyen jellegű népesség élt azon a földrajzi területen, és milyen jellegek, milyen antropológiai komponensek mikor jelentek meg az időben, illetve a megjelenést követően mekkora hatásuk volt a később kialakuló népességekre. Tehát a 9. század végén ide megérkező Álmos fia Árpád vezér által irányított törzszövetség, amely betelepszik a Kárpát-medencébe, birtokba veszi, és egy új népesség jelenik meg a területen. Az ő koponyáiknak a vizsgálata ma már több mint 600 honfoglaláskori koponya áll rendelkezésre, megmutatta azt, hogy a magyarság kialakulásával kapcsolatban a szálak nagyon messze keletre vezetnek, olyan területeken mutathatjuk ki az összefüggések nagy részét, amelyek messze túl vannak, tehát keletebbre vannak az Uráltól, és a fő komponenseknek az összeolvadási területét valahol a mai közép-ázsiai sztyepp vidéknek a déli, délkeleti vidékeire teszik. Emellett bizonyos szálak még messzebbre, Belső-Ázsiába is elvezetnek. Hogy a keleti Kárpátoktól kezdve, tehát a mai Moldova területétől a Fekete-tenger északi előterén át egészen az Észak-Kaukázusig, majd pedig Közép-Ázsia, Dél-Szibéria, Dél-Ural, és ezeknek a vidékeknek a különböző koraiból származó csontvázleletekből majdnem minden adatot megpróbáltunk összegyűjteni, így lehetőség van ennek az igen nagy régióból származó adatbázisnak és a Kárpát-medencei adatbázisnak az összehasonlítására. A honfoglaláskori népességnek a nagy része a közép-ázsiai különböző türk népességekkel mutat nagyon sok hasonlóságot, illetve kisebb-nagyobb iráni töredékekkel, jelentős kaukázusi töredékekkel, majd pedig a legutolsó fázisában már különböző európai népességek hatásai is kimutathatóak. A Kárpát-medencébe beköltöző magyarság természetesen nem egy légüres térbe érkezett, egy olyan területen alakított államot a Kárpát-medencébe, amely az eurázsiai nagy füves sztyeppéknek a legnyugatibb foltja, és mindig is érkeztek ide különböző nomád népességek, már egészen a Krisztus előtti 7.-8. századtól kimutathatóan. Ezt követte több kisebb-nagyobb népbeáramlása mellett a hunoknak a nagy bejövetele, amikor is az európai hun birodalom központját a 420-as években ide teszik, és innentől kezdve pedig a hun népesség is megjelenik a Kárpát-medencében, nem csak úgy, hogy a felső réteg, hanem egy nagy arányú beköltözés is párosul ehhez, hiszen a források leírják, hogy ez a hunoknak a központi szállásterülete, és Attila innen irányítja az európai birodalmát. ...2014-ben állítottuk fel először, és azóta a Magyar Törzsi Gyűlés egyik állandó kiállítási eleme Attila sátra, a világ legnagyobb jurtája. Átmérője 20 méter, magassága közel 7 méter. Hasonló vagy esetleg nagyobb jurta formájú épületek máshol is vannak a világban, azonban azok nem szétszedhetőek, így éppen a jurta legfontosabb tulajdonságát nem őrizték meg. Ez a 300 négyzetméteres sátor e tekintetben is egyedülálló, mert szétszedhető és bárhol tetszőlegesen újra felállítható. Természetesen nem tudjuk, hogy a hun nagyfejedelemnek volt-e ilyen sátra, minden esetre a készítéséhez használt technológia az már létezett a hunok idejében.
A tartószerkezet farészeit összekötő kapcsokat a Qin dinasztia idejéből kínai forrásokból fennmaradt bronz csatlakozó elemek alapján terveztük meg. Jelenleg ez a legnagyobb ilyen jurta a világon, ezért tiszteletből a történelem egyik legnagyobb nomád birodalmát innen a Kárpát-medencéből irányító nagyfejedelemről Attila sátrának neveztük el. A jurtában egy hunkori régészeti és antropológiai kiállítás kapott helyet. Közepén a Pest megyei Törtel településnél talált hunkori bronzüst, az úgynevezett törteli üst Bíró Csaba bronzöntő által elkészített rekonstrukciója található. A falon körbe Kertai Zalán festőművész hunokat ábrázoló, régészek és antropológusok útmutatása alapján megfestett monumentális 60 négyzetméteres panorámaképe látható. ...2014-ben 180-185 ezer néző látogatott ki a rendezvényre, 220 lovas jelent meg a seregszemlén. ...2016. Több mint 200 ezer néző, közel 300 lovas, 1200 hagyományőrző. A Kurultáj lett Európa legnagyobb lovas hagyományőrző rendezvénye. Az idén 10 éves lett a Kurultáj, és azt hiszem, hogy méltón ünnepeltük meg. Ezen a jubileumi Kurultájon soha nem látott tömeg látogatott el hozzánk a közös nagy ünnepünkre a Kárpát-medence minden részéből. 3 nap alatt több mint 200 000 vendég. A hagyományőrzők is óriási tömegben jöttek el, magának a tábor életének részesei voltak, a bemutatózó hagyományőrző csapatok és a felvonulók együttes száma meghaladta a 3000-et, több mint 400 lovas, több száz gyalogos, és a rengeteg szakmai program, előadás, kiállítás, a világ legnagyobb jurtájában és az ősök sátrában megvalósuló antropológiai és régészeti rekonstrukciók mentén egy, azt hiszem, szép szakmai programot valósítottunk meg, amelyet több ezren néztek meg 3 nap alatt. A nagy, úgymond fekete sátorban, az Attila sátorban egy hun kiállítás, látható egy hun korszakot megidéző kiállítás, nagyon különleges lelet az idei évből, feltetten hun harcos sírja, egy rangosabb harcos lehetett, aranytárgyai voltak, aranyozott törkard, és nagyon érdekes, hogy a korszakra jellemző, hogy mesterségesen deformálják a fejet, ugye a koponya követi ezt az alakot, tehát megőrződik, így a harcos koponyáján
látható, hogy neki is egy kicsit csúcsosabb, mesterségesen deformált a koponyája. Láthatók tárgyrekonstrukciók is, hunpáncél, hunokra jellemző hosszú kardok, tőrök, hun aranyleletek. Még mindig a Nagy Attila sátorban látható egy arcrekonstrukciós kiállítás. Koponyák alapján tudományos módszerrel készült szobráci arcrekonstrukciók láthatók. Ugye a laikusok számára egy koponyát látnak, nehéz elképzelni mögé az arcot. A tudományos alapossággal, módszerekkel a koponyára elkészített arcrekonstrukciók segítenek ennek a tulajdonképpen elképzeltetésében. Van egy másik kiállítósátrunk, a honfoglalás korszakát megidéző sátor. Itt szintén koponyaleletek, illetve régészeti rekonstrukciók, tárgyleletek láthatók. Hoztunk csontleleteket is. A honfoglaló magyarokkal kapcsolatban a csontvázon olyan két jellegzetesség van, ami nagyon érdekes és jellemző rájuk. Az egyik az úgynevezett sebészi koponyalékelés. Valószínűleg ez egy gyógyító szándékú beavatkozás volt. Harcokban megsérült harcosokat próbáltak így módon gyógyítani, ugye betört a fej, vagy bezúzódott, és próbálták elkerülni a további sérüléseket. Nagyon ügyesek voltak egyébként, a vizsgálatok alapján 80% fölötti volt a túlélés aránya, tehát a sikeres műtétek aránya, ami kiugróan jó, döbbenetesen jó. A 20. század első felében tudta ezt megismételni az orvostudomány. De a jurtákban nem csak kiállítások vannak. A törzsi gyűlésen résztvevő hagyományőrzők saját jurtáikat hozzák el, hogy abban lakjanak az ünnep ideje alatt. A közel 1000 résztvevő felépíti Európa legnagyobb jurtafaluját több mint 100 jurtával és hadisátorral. Erre a néhány napra a keleti füvespuszták legnyugatibb peremén Bugac, a lovasnomád világ fővárosa. A Kárpát-medence kézműves és hagyományos mesterséget űző iparosai a magyar kézművesség egyik legszínvonalasabb bemutatkozását tartják a Kurultájon, ahol a vásár mellett bemutatókon láthatja a közönség a kovácsolástól a bronzöntésen át a kosárfonásig a termékek készítését is. A színpadon egymást váltják a magyar és a turáni régióból érkező népzenészek és néptáncosok. Valamennyi résztvevő nemzet küldöttsége tart zenei és néptánc bemutatót. Bizony a bemutatók némelyikéért sok ezer kilométert kellene utazni messze keletre. Annál különlegesebb, hogy mindezt együtt, itt, Európa közepén élvezhetjük. A Kurultáj a megemlékezések és bemutatók mellett egyben egy rendkívül jelentős lovasünnep és lovas sportesemény. Az ősi magyarok ízig-vérig lovas emberek voltak. A lovaknak nem csak a hadjáratokban, a harcban, hanem a mindennapi életben is fontos szerepük volt. A lovak tejét itták, de élelmiszert is készítettek belőle. Sőt, a hátasok elkísérték őseinket a túlvilági utazásra is. A harcosokat lovukkal, néha szimbolikusan csak a lószerszámokkal együtt temették el. A mai magyar lovak is világhírűek, de a szakemberek régóta vitatkoznak azon, hogy milyen lovuk lehetett az ősi magyaroknak. Ebben a kérdésben is a genetika hozott áttörést. A honfoglaláskori sírokban talált lócsontok DNS vizsgálatai azt mutatták, hogy a mai lófajták közül a türkmén Akhal-Teke lovak állnak a legközelebb az ősi magyarok lovához. A versenyek mellett elovak is bemutatkoznak a rendezvényeken. A küzdőtér az tulajdonképpen a Kurultáj központi része. Itt zajlik minden olyan esemény, ami a nomád életvilágot bemutatja. Számtalan hagyományőrző bemutató van, lovas és gyalogos egyaránt. Igyekszünk itt megmutatni a nomád világ legszélesebb választékát a fegyverhasználattól egészen a hétköznapi életig. A küzdőtér ad otthont a hatalmas seregszemlének, ahol idén több mint 300 lovas jelent meg, és több száz hagyományőrző gyalogos katona.
судан жаратылғандан ат тұрған бала тұран құтқарыңдар дүниені қара түннің қанатынан жырғын бұзып қарап бұлтың шыңға шыға шамалықтың сесі қайда көкбөрінің көші қайда далалықтың желкілдеген ұлын қайда желбіреген туын қайда тұман қайда сейілмей ме тұран қайда туылмай ма Kérem, hogy felállással köszöntsük nemzeti zászlónkat. A magyar nemzeti lobogó. Hajrá Magyarország! Hajrá magyarok! Árpád vezér népe! Isten áldja a magyart, a nagy magyar nemzetet! És a 15 milliós magyar nemzet talpra állva kulturálisan egyesítjük a Kárpát-medencét ma a szíveken keresztül, és reméljük a nagy teremtő akaratából az élet minden területén újra megvalósul a magyar egység. Hajrá magyarok! Hajrá Magyarország! És szimbolikusan egy felvidéki lovas vitte körül. Hajrá Felvidék! Hajrá Kárpátalja! Hajrá Erdély! Hajrá Délvidék! Hajrá Őrvidék! Isten áldja a magyar nemzetet! Az őseinket idéző felvonulások mellett a mai hagyományőrzők lovas gyorsasági és ügyességi versenyeket is tartanak. Látványos és izgalmas a lovasíjászat, a lovasbirkózás és a köböre. Ennek a lovas stratégiai csapatjátéknak a hagyományát Európában egyedül a magyarok őrizték meg. Ezt a játékot még a 20. század elején is játszották az alföldi csikósok. Mint minden nomád ünnepen, a magyar törzsi gyűlésen is jelentős lovasbirkózó viadal kerül megrendezésre. 2016-tól a gyalogos birkózás különböző nomád változatai és a jakut nemzeti sport, a bothúzás is bekerült a sportversenyek közé. 2018-ban a Kurultáj adott otthont a bothúzó Európa-bajnokságnak. A Kurultájon számos tudományos ismeretterjesztő előadás is volt, amely az őstörténettel foglalkozó tudósok jelentős részét megszólaltatta, nem csak Magyarországról, hanem a keleti rokon népeink közül is számos professzor, akadémikus szólalt fel, és azt hiszem ez is egy méltó keretet adott a jubileumi Kurultájnak, tehát olyan 10 évre nézhetünk vissza, amely nagyon sok szempontból sikeres, és egy olyan út, amely afelé tart, hogy egyre többen vesznek részt benne, egyre gyarapodik az összefogás. Mielőtt felvették a muszlim, illetve a keresztény vallást, a sztyeppei lovasnomád népeknek saját összetett hitviláguk és ősvallásuk volt. A Kurultájon ezért szerepet kap a magyarok és a sztyeppei lovasnomádok eme ősvallásának bemutatása is. A sámánizmus egy már továbbfejlődött változata a tengri hit. Ezen ősi természetvallás és tudásrendszer meghatározó volt őseink életében. E hitvilág közvetítői a táltosok, amelyek sokszor gyógyítók is, ezért magyarul táltos hitnek is nevezzük. A táltos hit alapjai a világfától a csodaszarvasig, a dobtól az alsó, felső, középső világig, a tűz tiszteletétől a révülésig mind megtalálhatók a szkíta-hun sztyeppi kultúrában, és a néhány valóban fennálló különbség ellenére mind visszavezethetők egy közös gyökérre. A Kurultájon az összegyűlt rokonnépek szertüzet gyújtanak, így emlékeznek dicső őseikre. Táltos hagyományokat például ugye a
a szertűznél, nem csak ott, de elsősorban a szertűznél tudjuk megjeleníteni, hiszen maga a kurultáj nagyon sokrétű kulturális esemény. A záró eseménye vasárnap este a szertűz, aminek a lényege az, hogy egyfajta áldozatot mutatunk be az ősök számára, hiszen a szertűzbe belekerülnek olyan felajánlások, nem is tárgyakról, hiszen élelmiszerről van szó, sok szép olyan ajándékról, mely a tűz átalakító ereje által ugye felküldetik a végtelen égbe. Tehát mint egy üzenet, mint egy áldozat az ősök felé, azért, hogy azok, akik ott vannak a szertűznél és részt vesznek a szertartásban, egy csatornaként nyíljon meg az ég. Ez, ami talán a fizikai világban is megnyílik, de a mi lelkünkben mindenképp, és hogy így valamilyen kapcsolatot megnyissunk önmagunkban az ősök felé, tiszta csatornává válva. És mindaz, ami ott a dalok, a dobok, az éneklések, az elmondott fogadalmak, imaszövegekben felajánlásként történik, az üzenet az ősöknek, másrészt pedig azok számára, akik ott állnak körben, egy olyan megerősítő minőséget tud adni, amivel hát a hétköznapok általában másról szóló küzdelmeiben is van elég erejük ebből táplálkozni, egyáltalán megnyílni az ilyen világok felé. Az eltelt 10 évben mind a hagyományőrzésben, mind a tudományban nagyot léptünk előre. Ennek következménye, hogy olyan nemzetközi rendezvényekben kérik fel társszervezőként a Magyar Turán Alapítványt és a magyar hagyományőrzőket, mint a kazakisztáni Asztana 20, vagy az Uludalaruhu, vagy a kirgizisztáni nomád világjátékok. Olyan szervezetekkel léptünk partneri kapcsolatba, mint a Türkmén Nemzeti Hagyományos Sportok Szövetsége, Közép-Ázsiai Türk Akadémia. Létrehoztuk a kárpát-medencei magyar hagyományőrzők legnagyobb seregszemléjét, az Ősök Napját, annak érdekében, hogy legyen egy állami ünnep Magyarországon, amikor azokról emlékezünk meg, akiknek ezt a földet köszönhetjük, ahol utódaik egy mai napig fennálló államot hoztak létre. Kezdeményeztük, hogy Attilának, a világszerte ismert hun birodalom legnagyobb uralkodójának, aki innen a Kárpát-medencéből irányította a birodalmát, legyen egy hírnevéhez méltó szobra Magyarországon. A Kurultáj és az alapítvány által szervezett többi kárpát-medencei ismeretterjesztő program jelentős szerepet tölt be a fiatalok oktatásában, sportra és hazafiasságra való nevelésében, a magyar történelem és a magyar hagyományok megismertetésében. Ezáltal megpróbáljuk csökkenteni a globalizáció által indukált káros társadalmi folyamatok hatásait. A Magyar Turán Alapítvány, amely a főszervezője ennek az ünnepségsorozatnak, létrehozta a Magyar Turán Szövetséget, és az évek alatt már több mint 110 kárpát-medencei hagyományőrző csapat csatlakozott hozzá, amely felöleli a Kárpát-medence minden magyarok lakta régióját, Gyergyótól egészen az Őrvidékig, Felvidéktől a Délvidékig. Ugyanakkor a Kurultáj szervezősége pedig létrehozott egy olyan csapatot, amelyben régészek, antropológusok, genetikusok folyamatosan dolgoznak az ünnep stratégiáján, mindig tudjanak újat mutatni, ugyanakkor legyenek állandó elemei is az ünnepségnek, valamint a tudományosság mentén olyan kiállításokat, olyan szakmai programokat is szervezzenek, ami utat mutat az embereknek,
és az ismeretterjesztés szintjén tudást ad honfoglaló őseink, avarőseink, a hunőseink életéről, történelmi szerepéről, és minden magyar közösség büszkén ünnepelhet együtt, ahol a legnagyobb magyar ősök, Attila, Árpád vezér alakjai megjelennek, és a magyar közösségeket összekötik. Testvérként fogadunk minden olyan keleti népet, amelyek a hun és türk tudat mentén a magyarsággal közösséget vállalnak, és így nem csak a kárpát-medencei magyarság legnagyobb ünnepe lett, hanem a hun és türk tudatú népek legnagyobb világtalálkozója és legnagyobb közös ünnepe. Ez minden magyar ember közös büszkesége, hogy a Duna-Tisza közén Bugacon mi lettünk ennek a hatalmas kulturális közösségnek és a sztyeppei lovasnomád civilizációnak, amely a magyarság kultúrájának egy jelentős részét adta, a legnagyobb közös motorja, és számos országból, sőt lehet mondani, hogy a világ más részeiről is ide irányítottuk a figyelmet. Magyar Turán Alapítvány 10 éve a Kurultájon a magyar hagyományőrzők által meghatározott úton halad. Az akkor meghirdetett elvek alapján változatlanul a mai napig a magyar nemzet stratégiai érdekei mentén szervezi a Kurultáj Magyar Törzsi Gyűlést és az Ősök Napját. Az, hogy ez most már a kormányzat is támogatja, ennek a 10 éves, folyamatos, következetes és eredményes munkának az elismerése. Azt jelzi, hogy a kormány is felismerte, hogy a Magyar Turán Alapítvány által végzett szakmai és hagyományőrző munka a magyar nemzeti érdekekkel és a magyar emberek akaratával egybeesik. 10 éve még csak álmodtunk arról, hogy egyszer egy olyan kormánya lesz Magyarországnak, amelyik támogatni fogja a nemzeti érzelmű magyar hagyományőrzést. Most egy történelmi lehetőséget kaptunk, hogy a magyar nemzettudatot alapjában meghatározó őstörténetünket az új tudományos eredmények alapján írjuk újra, és ebben nagyobb hangsúlyt kapjanak kultúránk egyedi keletről hozott elemei. Én hiszek abban, hogy ha az új kutatási eredmények bekerülnek a közoktatásba, akkor a következő generációk már büszke és öntudatos magyarok lesznek, akik egy sikeres Magyarországot fognak építeni. És akkor mindazok, akik most velünk együtt részt vesznek ebben a munkában, büszkék lehetnek, hogy nem csak átélői, de tevékeny részesei is voltak ezeknek az eseményeknek.